frissen felújított Margit híd felé, amit tegnap 10 órakor átadtak a forgalomnak, véglegesen. Én tényleg indulok. Igen, hát csodaszép lesz, biztos. Megmutatjuk a Trabinak milyen az, amikor 5 milliárd forintból építenek neki egy utat. Egyre csökken a távolság. Ügyeskedik. Látom, hogy valóban át lehet menni. Nem találtam mindent. És ebben a pillanatban rágördültünk a friss aszfaltra. 2 éve ezen a hídon senki nem jár. Csak a munkások, dolgozók, ez a és valószínűleg ez az első Trabant ezen a új hídon. Jó eséllyel ez az első Trabant a jövőben. Ez egy tudába kéne végni. Felhívnám a figyelmedet a hülyen rekonstruált kandeláberekre. És ezzel legőrződünk a hídról. Hát én teljesen meghatottam. Az aszfalt minősége. Elütünk pár friss gyalogost ennek az örömét. Nincsenek még hozzászokva, hogy onnan jöttek. Igen. Láttam, hogy valaki cigánykerekedve jött át a hídon, mert azt hittem, még mindig le van zárva. Na, és megvan a dugó, hála a jó égnek. De nekünk lehet, hogy innét is le tudunk kanyarodni balra.